Belátható időn belül megfordíthatja a népességfogyást a 7 pontos családvédelmi program. Az intézkedésekről azokról és azoknak szólnak, akik a gyerekekben látják a jövőt, meg persze a gyerekekről, akiknek a legjobbat akarjuk megadni. Most egy 7 pontos családvédelmi akciótervet jelentek be. 7 intézkedésről döntött a kormány, de ez nem zárt lista, hiszen az élet nem áll meg. Először bevezetjük a fiatal házasok gyermekvállalási támogatását. Minden 40 év alatti nő, aki első házasságát köti, a közös élet kezdéséhez 10 millió forint összegű kedvezményes kölcsönben részesülhet. A törlesztést az első gyermek érkezésekor 3 évre fölfüggesztjük, a második gyermek érkezésekor újból 3 évre fölfüggesztjük, és a tőketartozás harmadát nem kell visszafizetni. Ha harmadik gyerek is születik, akkor a kölcsön további részét teljes egészében elengedjük. Azok az asszonyok, akik legalább 4 gyermeket szültek és neveltek, életük végéig mentesülnek a személyi jövedelem adó fizetése alól. Stúdióban Róna Székiné Keresztes Mónika miniszteri biztos kezét csókolom. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Köszönöm. Pont itt beszélgettünk a bejátszásról, hogy ön is eszi a mentes egész életében. Ugye most már. Magyarokat megkérdezte, hogy a kormány bevándorlást akarják-e támogatni, vagy a magyar családokat, a magyarok túlnyomó többsége a családok mellett voksolt. Ez a 7 pontos akcióterv, ez tulajdonképpen maga a válasz. Ki lehet ezt jelenteni? Természetesen nyilván nagyon tetszett volt miniszter úr Balog Zoltánnak az az Andante lépésben, hiszen ez a nyugodt erő, ami mindig is jellemezte az Orbán kormányt, most már 3. ciklus idején, és egyenletesen építkezően ugyanazt a politikát folytatta, mint amit az elején szándékozott, akkor, amikor még nem is került szóba, hogy Nyugat-Európa azzal a tematikával, amivel a gazdaság politikáját, illetve a demográfiai helyzetét a bevándorlással, a vendégmunkásokkal akarta megoldani. Ebben a sűrített népvándorlási szakaszban mekkora teher lesz Európának. Tehát mi következetesen ezzel a módszerrel, hogy a gazdaságot fejleszteni, és a saját demográfiai helyzetünket saját erőből megoldani, erre építkezik ez a 7 lépés. A demográfiai fordulatnak feltétele a jövőbe vetett bizalom. Az, hogy a magyar fiatalok számára megadja ez a terv, illetve a magyar kormányzatnak a politikája ezt a hátteret. Ön ebből a 7 pontból melyiket tudná kiemelni, vagy melyiket tartja különösen fontosnak, hogy milyen szempontból melyiket tartja fontosnak? Ugye ön sok gyermekkel, sok unokával rendelkezik, testközelből ismeri. Igen, a magyar nyelv annyira szépen mondja, hogy a születés egy édesanya számára, hogy jövője van. Tehát, hogy ha születik egy gyermeke. Ez a 7 pont nálunk pont 7 érintettet jelent a családon belül, úgyhogy én nemzeti konzultációt csináltunk mi otthon is, amikor még a konzultáció kérdőívét töltöttük ki, tehát a mai fiatalokat nem lehet beigazítani, és elég kritikusan is figyelik a saját jövőjüket. Tehát mi erről sokat beszéltünk, és azért talán hiteles, amit mondok, mert most már 8 kis unokával, tehát 5 családos gyermeknek a napi életét látom, azon belül a különböző élethelyzeteket, amire megoldást talál. Nyilván az ellenzéknek az a vágya, hogy az Orbán kormány ráerőlteti a saját szándékát, és a családok gyerekgyár lesznek, a nők pedig szülőgépek. Ez nagyon ízléstelen. Igenis, minden egyes élethelyzetre megvannak azok a megfelelő pontok. Tehát, hogy én most sorolhatnám mindegyiket egyenként. Néhányat emel. Az biztos, hogy a fiatal házasok támogatása. Például olyan gyermekem is van, aki fiatal házas, még nincsen gyermeke, de ha ezt ők elkezdik és fölveszik ezt a 10 millió forintos hitelt, már ad egy jövőképet arra, hogy van miből esetleg vagy visszafizetni. Hát meg közben pedig, ez lehet, hogyha megszületik 3 baba. Ha 3 gyerek, akkor ez el is marad. Ezt azért mondom talán hitelesen, mert az én gyermekeim pont akkor születtek, amikor ezek a támogatások nem voltak. Tehát ezt szeretném hangsúlyozni, mert ezt mondja most az ellenzék szintén, hogy ezzel erőlteti a kormány, hogy pénzért fognak az emberek szülni. Nem erről van szó. A magyar
nemzet lelkében benne van az a szándék, amit a nemzeti konzultáción keresztül, mint véleményt a kormány meghallgatott, és hogy ez találkozik a kormány egyébként a szándékával, az egy szerencsés egybeesés, de az követi a kormányzati intézkedések, tehát ezek a gyerekek nem a pénz miatt fognak megszületni, de kapnak egy méltó segítséget, egy méltó hátszeret ahhoz, hogy tudjanak a jövőben gondolkodni, és komoly könnyebben élni. Tehát, hogy azért itt nagyon komoly összegekről van szó, tehát 30-40 millió forint, hogyha mindent összerakunk. Nagyon komoly összegekről van szó, tehát a csok bővítése, ami most már két gyermekkel használt lakása, ez például nagyon nagy igény volt. Nagyon nagy igény az autóvásárlás is, óriási segítség, hogy ez a praktikus szempont, ugye, hogy nem fér be egy negyedik gyerek például egy autóba, és egy ötszemélyes autóba, és most van lehetőség ezzel bővíteni, hogy a család kényelmesebben tudjon elmozdulni. Az én szempontomból ez a személyi jövedelemadó megspórolás, hogy mentessége, az meg nagyon sokat segít, mert én tudom, hogy kultúrára, színházlátogatásra, bármilyen segítségre tudom belefordítani azt a fennmaradó összeget a gyermekeim életébe. Tehát ez annyira dinamikusan működik, annyira tudjuk egymást segíteni, egyáltalán nem luxus, hanem egy nagyon egyébként egész nemzetközi szinten egyedülálló és példátlan. Azzal is érvelnek az ellenzékiek, hogy a férfiak miért nem kapják meg ezt az SZIA? Miért csak a nők kapják meg? Azért, mert a nő a biztos a gyermek szempontjából, miniszterelnök úr ezt szokta mondani, és ez így egy egyszerű képlet. Én nem sajnálom a hölgyektől egyáltalán, meg én is úgy gondolom. Azt is mondják, hogy azt is olvastam, az egy friss ellenérv, hogy a Fidesz vezetősége, vagy a kormánypártok vezetősége csak a politikus feleségeknek akart kedvezményen listákat gyártottak, hogy hány feleség van rajta, és hogy mit gondol erről? Én azt gondolom, hogy hallgattam most egy Spanyolgó rádiónak a műsorát délután. Van, aki semminek se tud örülni. Igen, nem, semminek sem tud örülni, de azt mondta az egyik betelefonáló, hogy ez túl szép, hogy igaz legyen. És én azt mondom, hogy ez volt a legnagyobb dicséret. Nekem is ezt mondta annak idején, hogy 7 gyerek felnevelése az túl szép, hogy az igaz legyen. És lám mégis sikerült. Tehát miért kell elvenni mindig a tagadásra építeni valami intézkedést? Ebben különbözik szerintem a Fidesz-KDNP kormánya, és Orbán Viktor maga is a saját életével mutatva, hogy igenis van jövőképe, és hogy mit lehet megtenni, és miben merészen bátran gondolkodni életszerű dolgokban, ami az ember szívébe bele van kódolva, hogy utódot szeretne, és egy biztos párkapcsolatra épülő családra vágyik. Az, hogy ez a fideszes politikusoknál ez többségében adott, hát ez követendő példa. Nagyon érdekes, a BBC-n egy liberális angol tudós hölgynek az elemzését adták, már ő is reagált a magyar 7 pontos csomagra. De nagyon érdekes dolgot. Azt mondta, hogy hát tulajdonképpen minek ez a sok hűhó, hiszen amikor Észak-Afrikából úgyis gond nélkül be lehet hozni migránsokat, sokkal fájdalommentesebb és gyorsabb, mint gyerekeket szülni. Ez a fegyverletétel maga, ezt Orbán Viktor így mondta. Természetesen nem számolnak ennek az egyszerű képletnek a következményeivel, hogy ez mennyi szociális, kulturális és mi egyéb problémát vet fel, nem megoldás. Hát, hogy mennyi boldogságot hozhat Magyarországnak, ez is egy fontos kérdés. Az egyénnek, a társadalomnak. Sokat tudnék erről mesélni. Róna Székiné, Keresztes Mónika volt a vendégem, köszönöm, hogy eljött. Én is köszönöm.